Szóval azért jó látni egy ilyen listát, mert alapvetően az egyik legnagyobb belső feszültséget az okozza bennünk, hogy ahogy ezt a két listát látjátok most magatok előtt, és látjátok, hogy mekkora különbség van a kettő között, na ugyanez a különbség jelentkezik minőségeinkben, selfieink, megfeleléseink, saját magunk és mások felé megfeleléseink, személyiség részeink között, ez így érthető, ugye? És ez a belső feszültség, ez folyamatosan ott vibrál, csak hozzászoksz és már észre sem veszed. És nyilván annak, hogyha kialakul az életedben egy szorongás, rálépsz a kiégés útjára, van egy depresszív minőség, stb. Ezek mindig ugyanúgy, ahogy a szexuális diszfunkciók is több összetevősek és több bemeneti pontjuk van, de ezek közül az egyik legmarkánsabb bemeneti pont az minden esetben ez, hogy a vágyott és a kvázi ideális minőséget között akkora különbség, akkora szakadék tátong, hogy az éppen aktuális, mindig jelenlegi én az egy ilyen kötéltáncot folytat, hogy valahogy elegyensúlyozzon a kettő között, és ezt a feszültséget, ezt megpróbálja, főleg a mai világban ugye ennyi behatás, ennyi impulzus ér minket, megpróbálja ellensúlyozni, egy egyensúlyban tartani. Amikor Obamát megkérdezték róla, hogyan próbálja tisztán tartani az elméjét, ugye nyilván több sikeres emberrel, több ilyen jellegű beszélgetést láttunk már, csak nálam így az ő válasza maradt meg nagyon, akkor több tételt is ő felhozott, többek között a hajnali kelést, erről is fogunk ugye majd nagyon sokat beszélni. Ő azt mondta, hogy az egyik legfontosabb kulcsa az ő sikerének az, hogy több embert pusztán azért alkalmaz, hogy döntéseket, automatizált útvonalakon döntéseket hozzanak helyette. Az ember naponta maximum 3 fajsúlyos dologban tud igazán, tudatosan, relevánsan döntést hozni, az összes többi az már egy automatizmus mentén fog zajlani, és nem tekinthető annyira tisztának, mint az első 3. És ő ezt a 3 fontos döntési lehetőséget olyan helyzeteknek, kapcsolódásoknak szeretné odaajándékozni, amikor akár szakmailag, akár személyes térben, privát térben egy valóban fontos support kell oda, és ő kell oda. Minden másra ott vannak mások. Ezzel is csak arra akartam most nektek rámutatni, hogy rengeteg döntés van, nem mindannyiunknak van akkora szakmai stábja, mint mondjuk Obamának volt, vagy van, és nekünk magunknak kell tisztán tartani azt a teret, amiben így is rengeteg szűretlen információ érkezik, és ezt a belső feszültséget, ahol lehet csökkenteni kell.